napot kívánok! Hát azért nem volt sokáig videó, mert voltunk a Tizatónál Kiskörén, meg kaptunk egy hölgyet, úgy hívják Szotyi, meg még ilyesmi. Kutyámmal is történt valami kis incidens, de nem baj. Ez nem az eredeti évvizetem, azért, hogy a Roblox felizéljon, mert hogy izéljon. Na. Tehát elfogadja a születésnapom. Vagy nem úgy, hanem hogy a betegebb játékokkal is tudjak játszani. Nem a FNAF-ra értem, az nekem ugye megvan a gépemen. Azért nem nyomok be F11-et amúgy, mert félek, hogy leáll a videó. Tehát úgy ez lesz a nevem. Nem jó? 1, 10. Itt feldobott valamit. Nem lehetett volna rövidebb, mert 1061-et... Ja. Akkor ez titok. Nem tudom miért. Ezt nem értem, miért ezt írtam, na mindegy. És majd szintén játékkal fogok játszani. Meg úgy azért lehet úgy a Roblox-al, lehet, hogy elmondtam, csak én nem hallottam, na mindegy. Mert olyan sokszor volt kék halál, hogy beszarok. De komolyan mondom. Mikor bekapcsolom, már megszokás volt, hogy kék halál, tehát valóban ezt el kell vinnem, mert kezdőre én nem leszek, nem tudom miért, valamiért nem barátom a bacon. A Netflixen veszekednek. Csodás testvéreim biztos azon vitáznak, hogy Jézus. Karakter. Rohadt jó, csak fizetősöket ad be, majd az később lesz, tehát még nekem nem kell fizetős, meg később. Jézusom, csak ameddig be... Most elveszek. Roblox boy. Azért nem mondtam meg még angolból. Remélem nem is fogok. Egyelőre jól haladok belőle, tehát 4-es vagyok, de nagyon unalmas. Menj már oda! A frendeket. Biztos imádni fogtok, tehát komolyan mondom. És nem tudom megvágni a videókat, mert mindig újra kell majd telepítenem a CapCut-ot, és én attól meg fogok őrülni. Úgyhogy addig nem lesz megvágva a videó, tehát addig ilyen... Nem lesz olyan jó a indexkép. Azon gondolkodok, hogy a elcseszett játékkal játszok, a zombissal, ami kb. 1 hónap vagy 2 hónapja játszottam vele. Vagy ezzel a dorsszal, amit már kivittem, csak 100-szor meghalt a gépem. Azért most mindig azt hiszi, hogy új vagyok, mindegy. Vagy miért laggolok ennyire? Sabi film vagy mi? Hát...
valaki megmeri kérni, hogy játszok a Brookhaven-nel, azt lecsapom. Mert mindenki szeretne szó szerint a Brookhaven-be, de nekem ez az ősellenségem. Már azért is, mert belépek és tisztán laggolom magamat, nem tudom miért. De amikor belépek egy rohadt erős játékba, akkor nem laggol. Mert lehet, hogy dorszozni fogok, hát nem tudom. 5 percet azzal tököltem, hogy belépek és megcsináltam a karakterem. Nem tudom, szerintem kiviszem ezt. Még már indulna. Indulj! Azaz. Istenem, te úristen. Addigra ez elindul, pedig jó a wifi, nem tudom mi a baja. De te az, aki program a legnehezebbet. Ó, külső nézetre raktam. Ó, Istenem. Még abban vagyok. Csak úgy nem. Á, bassz. Tényleg most vagyok visszalépni. Mindig az vagyok, hogy mindenki utálja a belső nézetet, kivétel én. Lehet, hogy majd Minecraftozni is fogok, csak hát azzal is van. Nem a laggol, nem azzal van a baj. Nagyon rég játszottam vele, ma a Rainbow Friends-a. Szurkoljatok nekem, hogy kiviszem. Jézusom, azt nézni. Van be. Hát, rohadjatok meg. És el is pusztultak innen. Jön valaki? Azon, amennyi nem. Valaki. Ennek a furcsán tesztúrázott embernek miért nincs? Miért lila haja van? Mindegy. Legalább nem laggolok most. Elindult, én nagyon örülök neki. Közben itt olyan sötét van, hogy bele... Fosztott. Valamit érdekelek. Én nem bírom ki, hogy nem skippel. Menjél már. Anyádat. Hallottad? Akartam bejönni. Na. Mi? A baj ennek alatt az egerője? Mi? Mi a fasz? Magától megy. Na, meg is javítottam. Ilyenkor ez a titka, escape-et kell nyomni. Én inkább az IP-ben játszottam még, azért még meg az. Még be kell jelentkezni. Hú, az út lezárónak is arra kell járni. Azért lezárom, mert mindig ide áll, amikor ide jövök. Állja már meg ember!
Ilyen fos a wifi, vagy csak én vagyok hülye? Ezt láttam. Jé, teljesen mindenki, hogy ilyen fos. Vagy mi? Mi a baja? Na most, hogy nem volsz, ha? Ennyi, le is futottam. Kéne ezenet kékes fasz. Bocsánat. Sportolnod kéne. Mert Jézusom, de akkor. Szerintem még majdnem még egy videót fel fogok tenni, mert elvég maradva. Mindenki próbál futószalagon mész? Várjam, én is megpróbálok. Mindegy, ez elteleportált. Hogy lehet teleportálni nőstény? Mondd el nekem. Lusta vagyok keresni, keresétek meg ti. Én a vén ízületeimmel én nem fogok. Ez cselek hülye. Na. Ó. Útlezáró. Na, ilyenek, hogy oda nem tudok most oda menni, mert itt van útlezáró. Mertek hozzá? Aha, nagyon érdekes. Komolyan mondom. Ez jó hülye ötlet volt. Nem lehet vissza erről. Amúgy préselő gyámárát. Nem igaz, hogy nem férsz át ember. Ez jó kis játék. Örülök, hogy léteznek a térdüzületeid, menjen már gyorsan, én is leelőzök, úgyhogy tagad vagyok. Roham jött rád, hogy nem mész? Fú, Istenem, hogy neked is ott kell lenned. Nem véletlenül fagytál le, mint a kutyám a szarva, én amikor a kutyám szarba lép. Egyet te lehet. Na gyere! Dagadt testeit nem tudsz lejönni, mi? Nagyon bűzik a hónaljad, nem zavar? Bűzik a hónaljad. Itt fogok várni, ameddig meg nem csóffadok. Nem opció? Na? Dagadék? Lefogyott a Windows. És nálam fölöttem már itt találtam magam ritka. Skip. Én vagyok jó, hogy nem tudok kérni. Skip. Most tudjak többet írni. Hallod, egy darab ember. 14 percre megy úgy, hogy nem. Oda nem vagy kék. Erre menjen játszunk. Jézusom, egyedül vagyok, az én akkor nem hiszem el, pedig olyan jó lett volna ez a videó.
Ó, egyedül voltam. Mondjuk amúgy sem voltunk sokan, na mindegy. Eldöntsem, hogy sírjak vagy bőgjek. Bár inkább mindegyik. Ilyen menő lett a Titanic, hogy már ilyeneket dob fel. Mi? Szerintem ez lesz életem legunalmasabb videója. Ezt is sokszor. Dorsz. Az a kérdés, Dorsey vagy Dorsz. Hát... Inkább sem. Megint valami baj van ott a laptopomnak. Kell innen kilépni.